nagyon jó volt. Anna Máriával van egy titkos projektünk. Kérdeznek, aktívak. A divatmarketing lapnak előfizetője vagyok. Nem is a vásárlókat kell inspirálni, hanem a kereskedőket, illetve a márkatulajdonosokat. Honlapomon is például a videónak a megjelentetése. Válság ide, válság oda, új trendek kellenek, változni kell. A döntéseink jelentős része nem racionális, hanem tudattalan, automatikus és érzelmi alapú. Ezeket a döntési kapcsolókat hogy tudjuk megtalálni? Ezúton is köszönöm az Anna Máriának a munkáját és azt a töretlen akaraterejét, amivel a szakmát megpróbálja összehozni. Hogyan adjunk el annak is, aki csak nézelődik? 100% idő korlát nélküli pénzvisszafizetési garanciánk. Hasznos volt, teli volt újdonságokkal, amit nagyon sokan mondtak, hogy barátságos hangulatú volt. Életünk végéig tanulnunk kell, és ez egy jó alkalom arra, hogy egy kicsit betekintsünk az újdonságokba, a különlegességekbe. Az a szakma, ami pont arról szól, hogy folyamatosan új trendeket rak le az asztalra, mégis az értékesítési módszereik azok még ugye az őskőkorszakból valók. Mi az, amiben egy világmárka, meg egy tápjószecsői kis vállalkozó is ugyanazokkal a feltételekkel indulhat, és ezeket a módszertani lépéseket elemeztük ki. Ki kell mozdulni az üzletek keretei közül, és pop-up sztorokba kellene gondolkozni, tehát eseményekre kéne kimenni, ott felépíteni egy olyan vizuális élményt, amivel az eladást tudja még gyakorlatilag felturbozni, tehát felhozni, még többet adjon el. Ilyenkor mindig olyan példákat mutatunk be, ami egy kicsit extrém, és ez nem véletlen, hogy egy kicsit töltődjenek, inspirálódjanak, és tovább tudják gondolni a dolgot, hogy ebben ők hol tudnak lépni. Itt kapcsolódik egy másik újdonság, ez a videós referencia, ami nálatok is a fő tevékenység. Ez úgy látjuk, hogy nagyon hasznos és nagyon fontos. Ma már a weboldalakon nagyon ritka, hogy végigolvassák a hosszú szöveges részeket, viszont egy 1 perces, másfél perces videóban sokkal többet el lehet mondani, és arra hajlandóak az emberek, hogy megnézik a rövid videót, és azok a képkockák sokkal többet el tudnak mondani, nem is kell hozzá szöveg, csak például egy referencia videó egy berendezett üzletről 1 percben, másfél percben több száz nézettséget hoz. Nemrég jelent meg a helyszínelő videónk, amikor egy vitaminüzletnek tereltünk be vevőket, és itt is ezt a kettőt kapcsoltuk össze, hogy a vevő elé mentünk, és a kreativitás, hogy lufit fújtunk fel, a lufikat kivittük az utcára, abba beletettünk kis cetlit, és akkor megkértük az utcán elmenő embereket, hogy pukkasszák ki a lufit, persze utána már tömegével jöttek oda, és aki kipukkasztotta, az azonnal kapott egy nyereményszelvényt, és bemehetett a vitaminboltba. És amíg előtte, a kísérlet előtt mindössze 1 óra alatt 1 ember ment be a boltba, addig utána 1 óra alatt 42-en. Legfontosabb az, hogy egy vállalkozás, jelen esetben egy bolt társadalmilag hasznos funkciót töltsön be, ezek után okozzon hűhaérzést a vásárlóknak, és amúgy is legyen kitalálva az, hogy ez a bolt mitől jó, miért oda menjenek, mi az a különlegessége, specialitása, ami 1-2 mondatban összefoglalható, és ezt tekintettem alapnak ahhoz, hogy utána marketingezni, reklámozni lehessen, illetve hogy érdemes legyen. Eléggé nehéz kiemelni bármit is, mert mindegyik előadás hogy rendkívül jó volt. Már csak azért is, mert ugye a marketingnek különböző szegmensét hogy emelték ki. Nagyon sokat változik a vásárló.
Ugye azt mondjuk, hogy egyre racionálisabb a vásárló, a gazdasági válság hatására egyre másképpen kezdünk gondolkozni, és nagyon felgyorsult a vásárlói gondolkozás változási sebessége. Azt gondolom, hogy a szakmának erre fel kell készülnie. Ezek a konferenciák pedig arra jók, hogy ezeket a felkészüléseket fokozzák. Nincs rendben a szakma. Saját tapasztalatból tudom, valamikor mi is divatmárkát gyártottunk, ma már elmentünk kicsit a protektív forma és munkaruházat felé, és tudom azt, hogy mi is hibákat követtünk el a kereskedelmi stratégiában, a kereskedelem folyamatában. Ma is nagyon sok probléma van a kereskedelemben, a gyártók nincsenek erre felkészülve, és sajnos mindig megállnak és megrekednek azon a ponton, hogy anyagi gát van. Meggyőződésem, hogy nem mindig az anyagi gát miatt nem tesszük jól a dolgunkat, épp ezért képezni kell folyamatosan magát minden menedzsernek. Amikor elkezdtem a konferencia szervezést, úgy gondoltam, hogy 10-20 emberrel is megcsinálom a konferenciát. Ehhez képest számomra meglepő módon 78 fő jelentkezett, és el is jöttek erre a rendezvényre. Aki nem tudta, hogy mit várjon ezektől a marketing előadásoktól, az is azt mondta, hogy pozitívan csalódott, és nagyon sok megfontolni, tanulnivalót hallottak a mai napon. Azt tapasztalom ma mindennapokban és saját magamon is, hogy nagyon nehéz az embernek a komfortzónájából kilépni, megrögzött dolgokat próbáljuk folytatni, és igazándiból ragaszkodunk ezekhez, nagyon nehéz elfogadni a más gondolatokat. Tulajdonképpen ennek a konferenciának az is volt a célja, hogy egy kicsit kilögdösse az embereket a megszokottból. Ez volt az én elképzelésem, hogy egy olyan konferenciát szeretnék csinálni, ami a hasznosságán kívül egy barátságos légkörben zajlik.